Gurult, a vajas
Én vagyok a kis cipó, lisztből szűrött nagyanyú, engem nem esznek senki, mert elgúrulok. Így. Felséges ének, csak az a baj, hogy megöregettem, és rosszul hallok. Ülj csak ide az orrocskámra, és húld el még egyszer. A hajas párkolnak nyilvánvalóan róla se tud így. Felugrott a rókára, órára, és súlyoztál. Én vagyok a kis szipó. De abban a pillanatban a róka a hajas párkot be nem vett. Ha a róka a hajas párkot be nem kapta volna, az én mesém is tovább tartott volna.
Nagyon szépen köszönjük az anyukáknak, a nagymamáknak és a sok vendégnek, hogy megtiszteltek bennünket, és ilyen szeretettel fogadták ezt az apró kis műsort, a sok kicsi gyermekkel, a csibeket. Köszönjük szépen!